Jó reggelt, Vietnám üdvöcsatorna kiperjelentődik a következő csodálatos, nem farming szimulátorra, hanem 7 Days to Die-ra, és nagyon-nagyon gyorsan megpróbálok magyarázatot adni arra, hogy mi történik itt a csatornán most. Nem akarok külön videót szentelni neki, inkább pár mondatban így elmondanám, hogy igen, rengeteg, túl sok farming szimulátoros tartalmat csináltam az utóbbi időben, ami azt jelenti, hogy az utóbbi hónapokban, vagy talán már fél évben is folyamatosan toltam napi szinten a farming szimulátoros tartalmakat, és nekem szükségem van változatosságra, mert különben egyszerűen megőrülök, és ezt a változatosságot megtaláltam, úgy gondolom, a 7 Days to Die-ba, így folyamatosan a csatornán így előkerül, viszont most egy teljesen különleges sorozattal jöttem hozzátok vele, ami nem más, mint az Undead Legacy mód, meg még egy kicsit még variáltunk az egészen, úgyhogy majd, aki érdeklődik a 7 Days to Die világa után, az maradjon velem, és akkor játék közben elmesélem, hogy igazából miről is szól itt az egész. Ugye az Undead Legacy mód egyébként egy ilyen nagyon komplex modifikáció, ami teljesen megváltoztatja, hát nem teljesen, de azért gyökeresen megváltoztatja a 7 Days to Die világát és játékmenetét. Jó irányba egyébként. És igen, és túl sok volt a farming szimulátoros tartalom, és úgy gondoltam, hogy kell nekem egy ilyen jó 7 Days to Die sorozat, amiben itt kiélem magam, nem csak szántok, vetek, aratok, hanem zombikat írtok agyba főbe. Szóval mindenképpen ebből egy sorozat fog jönni. Farming szimulátor részek is jönnek, de így, hogyha egy kicsit meghigítom magamba ezt a farming szimulátoros tömény koncentrátumot egy kis 7 Days to Die-jal, akkor megkeverem, akkor jobban lesz kedvem ahhoz is. Na, gyerekek, vágjunk bele a lesóba, kapásból, hát indítom, aztán figyeljetek, most töltődött be a térkép, mindjárt mutatom, hogy kb. Így, itt vagyunk, és veressük neki. Na, arra gondoltam, fúr, gyerekek, ugye ez a módnak köszönhetően elég nehéz a 7 Days to Die, de azt kellene csinálni, hogy végig kellene csinálni a tutoriát, mert akkor ugye megjelöli a mapon nekünk a legközelebbi trédet. Egyébként az Undead Legacy mód, majd közben mondom, hogy mik a változások az eredetihez képest, a vanillához képest. Például az a változás, hogy ugye kapásból van egy ilyen pakkord, amit így amit megkapsz az elején, és van benne néhány olyan dolog, ami azért hasznos tud lenni, például van egy True Hard is esetleg, van egy kis lőszered, van egy lockpicked, a lockpick, inkább folyamatosan próbálom elmondani, hogy igazából mi az, ami változik. Na, azt írja, hogy az első szerszámokat meg kellene nekünk csinálni, és ahhoz kellene gyűjtenünk branchet és small stone-t, úgyhogy marha gyorsan gyűjtsünk small stone-t és branchet, a ilyen ágokat, ugye? Aztán közben próbálom így elmondani, hogy igazából mi ez a map, hogy vannak itt a dolgok, meg még mindenféle gyerekek, mert higgyétek el, hogy megér egy misét ez a modifikáció, ami nem is modifikáció, hanem talán egy ilyen fan-made DLC-nek mondanám, mert nem hogy hozzátesz a játékhoz, hanem így teljesen meg is változtatja. Mármint így sok kinézetben is, például úristen, hogy miket, az a baj, nem akarok így gyorsan előre rohanni, hogy mik változnak, hanem így próbálnám inkább adagolni, csak az a baj, hogy annyi minden változottam, hogy ezt el nem tudjátok képzelni. Na, veressük, gyűjtögetjük a small stone-okat, azt közben majd elmesélem. Ja, és a térkép. Hoppá, itt mit akartam én kiütni? A térképről is akartam egy-két szót ejteni. A térkép az nem a gyári neve Gazangenganga, hanem, és nem is random generált. Próbáltam random generált térképeket létrehozni, hát a szörnyűeket hoz létre a játék. Még mindig nem tudom, ez a random generátor dolog, ez valahogy nem nagyon jön össze. Neki ilyen tipikus, ilyen egymásba lógó objektek, mármint ilyen a domborzatba ilyen tök hülyén beleillesztett épületek lesznek, a városok azok ilyen tök ilyen furcsa elrendezésűek, tudjátok, azért nem nagyon sikerül neki olyan jóra, még egy darab small stone, aztán akkor megvagyunk. Igen, egyébként elég olyan sötét itt ez a rész. Közben figyeljünk a zombikra, mert elvileg most már vannak. Mi ez a? Eltűnt a zene. Ja, és igen. Na, mit kell csinálni? Kellene craftolni egy baltát, mert kell craftolni meg egy ilyet is, úgyhogy azt már én csinálom is.
Ja, eltűnt a zene, érdekes. Na, gyűjtögessünk közben, gyűjtögessünk. Igen, most meg kell csinálni azt is. Branchet kell gyűjteni, aztán ezeket meg lerakom, mert akkor már most már vannak szerszámai. Akkor gyűjtsünk branchet megint. Azt idejében ütöm ki ilyen kézzel. Mert akkor ugye azzal nem kopik a szerszámom természetesen. Egyébként az a baj, hogy inkább megpróbálom majd éjszaka beszélni a különböző érdekes változások. Speed kell csinálnom, gyerekek, egy speed kell csinálnom. Oké, fegyvert is készítek. Ott egy... Jaj, nekünk egy kígyó. Valahogy nagyon kéne ütnöm. És látjátok a... Oké, jó. Nagyon ütöttük. Az egyik érdekes dolog, ami így változott, hogy mutatja az élőlényeknek a HP-ját. Például úgy, hogy ránézel egy zombira, még az lehet, hogy túl messze van ehhez. Ja, megint gyűjtögetni kell, úgyhogy akkor gyűjtögessünk közbe. Látod, ott fent van, hogy infected zombi, és ennek köszönhetően, hogy látod a HP-ját, tudsz taktikusan harcolni. Na, azt kell csinálni, hogy branchet kell gyűjteni, woodot kell gyűjteni, rezint kell gyűjteni, és scrap iron kell gyűjteni, úgyhogy kivágok én egy fát, gyerekek, mert ha már egyszer rezint kell gyűjteni, ami új egyébként ebben a modifikációban, ugye a rezin eddig nem volt, azt ugye például így tudod gyűjteni. Hogy ilyen, azt hiszem, hogy fenyőfákból tudsz kiszedni. Nem biztos, lehet, hogy a másikból is, de ugye a rezin az gyanta. De így értelemszerűen a fenyőfából talán. És például ugye a wood is így jön, hogyha kivágsz egy fát, a legvégén ad woodot. Nézzük, még az a baj, hogy azért kapkodok meg azért sietek, gyerekek, mert az első éjszakát azért túl nem annyira aranyos. Nem annyira egyszerű, főleg mivel ugye ez az Undead Legacy módnak köszönhetően nem könnyű a játék maga. Jó, a branch az megvan, a wood meg lesz, resin kellene, meg scrap iron kellene. Ja, és az újdonságok közé tartozik még így a játékba az, hogy járművek. Rengeteg új jármű van, rengeteg új fegyver van. Oké, ez a resin nem jött ebből, akkor megnézzük ezt. Igen, nagyon sok fajta jármű van. Ami tök jó, megvan a rezin. Menjünk Scrap Iron-ra rá. És szerintem kocsiból kellene. Egyébként nagyon gyorsan megmutatom. Járműveket, minden járművet, amit találsz, ezt meg tudod javítani általában. Megvan, hogy ugye mi kell hozzá. Valamelyik jármű jobb állapot van, ahhoz kevesebb dolog kell. De ugye így egy csomó fajta, de ilyen több tucat fajta járművet tudsz birtokolni. Hoppá, bekaja volt, de jó. De szerintem szétütöm. Ebből nem jön scrap iron? De nem jön. Azt hittem, hogy jön. Várjátok. Nézzünk egy másikat. Ebből szerintem jön. Várjátok. Mivel ütöm én? Jobb az a csákányja kéne. Jó, nézővel ütöttem baltával. Jó, oké. Szerünk ki scrap iron. Ja igen, meg lehet javítani a járműveket. Látjátok, hogy van egy csomó rendőrautótól a furgonig, a katonai különböző járművekig, helikopterekig, mindenféle járművet így lehet birtokolnod. És ennek köszönhetően ugye tök változatos a dolog. Minden egyének más inventoria van, más a sebessége, más a HP-ja. Egyébként látjátok, hogy a HUD is tök más, mint az eredeti Seven Days to Die-ba, ami szerintem tök fajn. Ezzel kapcsolatban még amit akartam mondani, máshogy épül fel igazából egy csomó minden. Ugye mutatom, csak közben sietés van, mert már 9.37 van, tudjátok, legelőször mindig. Na, az inventory például végtelen. Ugye nincs az, hogy most ilyen kockákba nem tudsz belerakni, viszont súlyhatár van. Úgyhogy a súlyhatárra ezt így figyelni kell, úgyhogy ez tud kellemetlen lenni. Ami még egy fontos dolog, egy csomó fontos dolog, hoppá, javítókészlet, de jó dolgokat kaptunk. Jó, közben még kell néhány darab scrap iron, az kiütöm, ott egy render autó például. Van a 7-es BMW-től elkezdve, tényleg a katonai truckig, egy csomóféle jármű. Meg egyébként újfajta enemik is vannak, nagyon veszélyesek is. Jó, mit kell csinálni? Kell craftolni egy ilyen table-t, egy ilyen craftoló asztalt. Jó. Hoppa, nem akartam... Itt stone tusz,
Gyűjteni? Jaj, de jó. Azt nem is tudta. Homok meg stone. Érdekes. Tök jó. Na, mi lecraftoltuk. Mit kell? Le kell rakni valahova. Úgy. Próbálom tényleg gyorsan csinálni. Mit kell most csinálni? Use-olni kell. Oké. Okay. Kell gyűjteni small stone, branchet. Hú, resint megint. És fibert, ami a fiber, ami az. Ő lesz. Tényleg azért próbálom gyorsan, mert nem akarok meghalni. Olyan ciki lenne, hogy már az első részben meghalik, de biztos megfogok egyébként. Oké, okay. Mennyi kell ebből? Ez a vanillába volt, várjál már. Ez régen volt ilyen. És ebből íze... Figyeljetek, tűzifa. Olyan jó, hogy tűzifa, hallod? Meg íze, meg méz is jött, vagy mi a szar az, ugye? Jó, ez megvan. Ebből meg gyújtunk rezint. Meg kellene nekem branch, ugye az úgyis jön. Meg kell, mik, más nem kell. Branch kell, meg rezin. Jó, akkor innen szedünk, gyerekek. Na, nem igen adja. Te várjál már meg. Jó, jó, szerem. Annyira nem különböznek, nem annyira különböznek egymástól kirézetre ezek a kő cuccok. Gyerekek, a rezin nem igen jön ebből, nem? Jó, de jó, jön. De az a baj, még 6 darab kell, úgyhogy jó sokat időt elcseszek. 10 óra 29, hát legalább figyelj. Nem is biztos, hogy el fogunk menni a trader környékére, hanem megpróbálok egy, a legelső éjszakát valahol túlélni. Jó, gyerekek? Jó, még rezin, még rezin, még rezin, még kellene rezin, még 3 darab. A branch. Jó, mert így a branch az így, azért így összejön. Na, még rezin. Oké, okay. A branch megvan, még a rezin kellene azt így. Jó, oké. Okay. Kellene craftolnunk nekünk primitive bout és arrowt, stone arrowt. Várjál már, stone arrow. Akkor szedjünk már több izajét. Ebből stone jön? Várj, buzzard, ebben kéne, apám. Large stone. Van külön large, meg van small. Mondjuk elég érdekes. És mit tudok, az a large-ból tudok kicsit csinálni esetleg? És azért gyújtok, hogy én mindig ilyen ijászkoros típus voltam, ilyen lopakodós ijászkoros. És akkor tudnak csinálni nyilakat, az jó lenne. Nyilvesszőket, de ugye most már nagyon sok dolgot nem tudsz megcsinálni így kézbe, hanem kell hozzá ilyen crafting table-szerű. Meg egy csomó fajta crafting table van, rengeteg, nem csak annyi, mint az alapjátékban. Úgyhogy sokkal összetettebb a craftolási lehetőségek is. Hát összetettebbek, bonyolultabbak, igen. Na, látjátok, hogy egy csomó... Na, meg a mapról majd mindjárt beszélek, nagyon sok mindenek akarok beszélni, csak nem olyan egyszerű. Várjál, akkor kellene... először csináljuk meg a bow-t. Várjál ma, branch. Mi a fasz? Kevés a branch hozzá, de most ez hülye. Ez mi az, hogy kevés hozzá? Kell hozzá a branch még egy csomó, meg kellene klót, de klótot várja. A klótot megoldom ám, oda nézzük. Mindjárt megoldja a keeper a klótot. Scrap. Jó, de akkor kell hozzá egy csomó branch. De hogy a francból? Várjátok, gyűjtsük így branchet, így gyorsabb, hármat ad. Hármat? Nem, raddovad. Gyűjtsünk. Valószínűleg izéhez is ez kell. Érdekes, hogy nem mutatta, hogy az még gyűjtsé. Hát jó van, oké. Okay. Lefogja végig a kezünket. Mennyi idő van? 11 óra. Eléggé szalad az idő. Jó, megyünk. Az jó egyéb... Hú, gyerekek! És mindenképpen, hogyha le akarok telepedni, azt fogom csinálni, hogy nem akarok megint ezért csinálni, ilyen tudjátok, mint... Hú, van ilyen, egy csomó mindent tudnék már csinálni. Itt ugye ezeket lehet itt készíteni. Ez mi? Milyen? Hunting bow. Hunting bow az mi kell? Nem tudjuk, bazze, de jó. Ezt már most imádom, craft. És akkor... arrow stone. Arrow stone, és ebből hányat tudok? Jó, craftoljunk egy csomót. Oké. Okay. És föl kell venni, mert ugye ez ide termelődik természetesen. Jaj, de jó. Jó, oké, gyerekek, várj. Oh.
Igen, és már meg is mutatja a trédet, 1,9 km arra. Oké. Ezt lerakjuk valahova. És akkor ezt hogy kell betáraznom? Igen, itt van. Ahogy szoktuk. Várj, ebből még ki kéne vennem a maradékot. Meg akkor ezt a crafting table-t fel kellene vennem. Mert ugye föl tudod tékelni. Meg ugye fel lehet upgrade-elni. Jó, és akkor el kellene menni valamerre. Attól félek egyébként, hogy két kilométer az böszme messze van. Úgyhogy lehet, hogy inkább keresünk egy helyet, ahol letelepedünk. Jó, gyerekek? Üres üveg. Az üres üveg nagyon fontos, mert most már máshogy működik. Somó minden máshogy működik. Jó, ilyen nézőket. Az a baj, hogy túl könnyen túlterhelődhetünk. Úgyhogy egy kicsit nézzük meg valami. Valahova le kéne telepednünk gyerekek éjszakára. Üres üveg. Nagyon jó az üres üveg. Szereti a Keeper. Kéne valami bungaló nekünk. Nézzük, nem ilyen clay. Egyébként látjátok, hogy ez egész jó állapotban van, és hogyha ezt akarod megjavítani, akkor jóval kevesebb dolog kell hozzá. De ugye egyébként ilyen útmutató kell hozzá, ilyen könyv, minden egyéhez. Ezeket, táska. Csont. Nem érdekel a csont? Ilyen izé, amik ilyen kraftolási metódusokhoz kellő dolgok, azokat most annyira még nem gyűjtöm. Úgy gyerekek, milyen messze kell úszni. Elmegyünk valamár. Nagyjából arra orientálódok, de valószínű, hogy letelepedek éjszakára. Egyébként vannak újfajta mobok is. Például láttam ilyen videóba, hogy van ilyen óriás skorpió, amelyik iszonyatosan sok HP-vel rendelkezik, meg... Várjál, be van tározva nekem a pisztolyom? Erről jut eszembe, ha véletlenül összefutok valamivel, vagy komolyabban, akkor azért tudjak valamit kezdeni. Igen, ilyen óriás skorpió, amelyik nagyon sok HP-val rendelkezik, meg minden szar, úgyhogy az egy elég veszélyes dolog. Ajnál, és igen, és a... Várjatok. Melyik? A spearem hol van? Volt nekem spearem. Oké, a spearrel megyünk. Van, ja, meg a keselyük, ugye. Úgyhogy ez a sivatagos rész, ez kapásból nem a legjobb hely. Megnézzük itt az épületeket, melyikbe tudnék letelepedni, aztán megpróbálom kipucolni. A bázisépítést mindenképpen úgy akarom, hogy nem akarom befúrni magam, mindig befúrtuk magunkat. Jó, egy kicsit olyan... Na már, küzdjünk egyet, ha már egyszer. Látod? Ott van a HP-ja. Amiből így tudsz... Tudsz okosba következtetni, aha. Hogy mennyi kell hozzá, hogy megöld. Utálom ezeket a keselyüket, mert ugye sose tudod, mikor támad. Meg fertőznek, meg minden baj van velük, úgyhogy ez... Mi a franc ez? Ú, gyerekek, para a környék. Viszont ott van ott egy róka, ami nekem jól lenne kajának. Na, a snake damage az jó, tudjátok. Ó, jó van, oké, jó vagyunk. Kezdjük élni. A snake damage az jó. Nem, bazd meg. Hát ez muszáj volt, ez nagyon támadott. De legalább van kajám. Ez kemény jó, gyerekek, ez támadott. Jó, van egy csomó húsom. Egy kicsit leamortizálódtunk. Egyébként azt hiszem, hogy több fajta íze is van. Több fajta buff debuff. Ó, ott van egy ilyen nagy farkas. Az a, tudod melyik? Az a fekete. Ó, ha jó vagy, meg nem találom el. Nem mondod? Miért nem találom el? Oda lőttem egy csomó nyilant. Nem találtam el. Jó, ez jó. Megint egy csomó kaja. Ah, jó van, oké, most így egész jobb vagyunk itt.
Ugye le... Nem, ha megint tanulod itt egy... Gyerekek, itt tűző van, mennyi állad van? A defaultom van a... Defaultom van a nehézség. De ott is egy ilyen róka, baze. Itt egy csomó kaját össze tudnék szedni, úgyhogy nem biztos, hogy ezeket kihagyom. Az a baj, elcsesztem egy csomó gyila volt, de hát azt legegyszerűbb. Ott az az óriás skorpió, azt meg... jó, van, engedjük el. Az elvileg, ez egy ilyen jó nehéz dög. Na, nézzük meg, hogy mi van itt. Milyen épület, együttes. Nem tudom, mivel menjek. Lehet, hogy a pisztolyjal megyek. Igaz, nem sok lőszerem van, de talán... Ha nagyon rám rond valami olyan, akkor figyelj, mi az, biztorony? Ó, a gyerekek, ez egy halsz. Na, nézzünk inkább... Ja, fasz. A rohadt életben utálom ezeket a szarokat. Toll kellene jó sok, egyébként abból lenne toll, de... Ezeket, hallod, ezek halálosak. Az a baj, hogy pisztolyt meg elhasználom, akkor meg utána mivel még nem megmondom, hogy komolyan be nem féljön, érted? Nem jó, semmi nem jó, így gyerekek. Meg ilyen, milyen a horror zene, az nem volt ez ilyen horror zene. Na, a map ugye nem random generált, és nem eredeti, hanem modellek készítette map. Tehát vannak ilyen map készítők is, legények is ők csinálták. Ennek köszönhetően tök összetett és tök szisztematikusan van megcsinálva, nem csak random generálva vannak a dolgok. Ami szerintem tök jó dolog. Azt meg, komolyan mondom. Szerintem sokkal több az élőlény, mint az alapban. Gyerekek, sokkal több. Sokkal több az zombi minden, itt sokkal több. Ezt biztos vagyok benne, már most látom. Jó, jókor akadtál meg. Komolyan mondom. Gyerekek, itt ez nem jó ez a környék. Hány óra van? Nem vagyok oda a közel 6 cél. Nem vagyok oda a közel 6 cél, gyerekek. Megmondom, olyan szinten nem vagyok érte oda. Hol francba fogok letelepedni? Nem úgy tűnik, mint hogy olyan nagyon... egyszerű lenne. Várjatok. Itt van valami loot dolog, de az meg fog támadni, valami meghalok. Hát ez majdnem sikerült. Ez lehet, hogy ilyen küldetés épület. Na bazza. Ez egy nem vagyok boldog. Nehéz. Nehéznek tűnik. Szerintem nehezebbnek tűnik, mint az alap. És igen, itt tudok bevenni. Jó nekem, hogy be tudok menni, de... De értitek, hogy mi lesz itt. Egy nagy büdös szivatás lesz itt, öcsém. És 7 darab lőszer, elcsiszem a fám, nem, mit fogok én kezdeni magammal? Buk. Buk az mindig jó. Na. Megakadtunk! Hú, de imádom ezt. Na, izzének a... benzines kornának a tervrajza. Jó, figyelj, nyugalom gyerekek, nem kell kapkodni. Nem tudom egyébként, hogy ez jó lesz nekem, hogy én itt kevergek. Ezt leverem, de... Aha. Ennek aztán volt értelme, ezt dobom is ki, mert véletlenül megeszed, akkor neked Sándor. Az mi? Ammo! Sörétes, persze, olyan, ami nem kell. Ja.
Spórolni kell, bazze, spórolni kell a lőszerrel. Bőrkabát. Jó nekünk, csak... És nem biztos, hogy annyira kell. Izé szemüveg, várjál, ez nem ilyen X-Face szemüveg? Crafting time minus XP, izé, több XP. Jó, ez. Ezt tölveszem. Gyerekek, erre kell menni, ne? Kapásból ez egy izé, ez egy ilyen... Lutos épület. Zsanér, bazza, zsanér. Azt meg tudja, hogy van valaki. Hogy megmondtam, bazza. Oh, jó az a spear, mert valamikor kádézza őket, ugye kiüti. Jó, figyeljetek, ezt az épületet kipucolom, és akkor ebben én elhéderezek szerintem. Éjszaka. Az a baj, 15 óra valamennyi van, úgyhogy nem olyan baráti jár ez a dolog. Figyeljetek, itt már most látom, szivatás lesz. Majd, próbáljunk meg lopakodni. Ott a lúte. Megpróbálok lopakodni. Jö. De hát ezt eltaláltam volna, akkor tök jó lett volna, mert akkor izé, snake bónusszal ment volna. Megpróbálom megszivatni őket. Talán átjönnek ezen. Gyertek, hülyék! Gyertek, gyertek! Jó. Hoppá! Loot! De jól mutatja. Mi ez? Steroidó, kávé. És 762-es lőszer. Na, ez jó. Ez jó volt egyébként ez a trükk is. Kezd sötétedni majd, nem sokára. Ja, snake bónusz felt a... Businessman. Úgy látom, itt van egy csomó dolog. 9 mm-es lősz, az jó, az kell. Kaja. Jó. Csont, hát ez pont nem kell volna, egyébként túl vagyok terhelve, bal oldalt alul látni. Úgyhogy, ami ilyen useless dolgok, azokat próbálom nem vinni. Ez egy csont hegyek. Na és nézzétek, ebben van 2 darab víz. Ezt úgy tudod kiverni, mindjárt mutatom. Milyen kellene ezt elrakni, hogy Keeper így eligazodjon rajt. Fogsz a keletbe üres üveget, és akkor fogod, és nyomsz rajt E-t, és akkor megtöltődik. 2 üres üveg elment, és mindent így tudsz kivenni, a kávétól elkezdve mindent. Ezeket egyébként annyira nem biztos, hogy érdemes itten lutolgatnom. Jó, üres üveg, és azért elér értékelődik fel az üres üveg, mert mindig kell nálad. Mert ugye mindent, mit tudom, egy kávét is mindent tudsz így szörözni. Van egy zseblámpám, nem gyerekek? Idegesít, hogy nem nagyon látok. Ezt ide rárakjuk, aztán akkor megyünk ezzel sokszor, jó? Noánia? Hogy kell bekapcsolni? F. Ja, így nekem így jobb, ezt így élem. Na, és akkor mi van, ami a... legármar, azt szerintem... föl is veszem. És 762-es lőszerek. Á, jó van, gyerekek, jó vagyunk. Még itt körülnézünk. Ó, és ez bukos? Bukos. Megnézzük ezt is, hát ha valami. Na, vigyük. Igaz, túl vagyunk terhelve, de majd csinálunk valami ládát, ami... Oké. Okay. Fölmegyünk szerintem a tetőre. Aztán ott elleszünk. Kellene követ gyűjtenem, hogy tudjak lőni. Meg tollat, meg ilyeneket. Ugye, hogy tudjam a távolba lévőket leszeregetni. Hoppá, mi ez? Mining. Mining! Nagyszerű. Zárva. És nézd meg, lockpickingelni tudsz. Itt van, hogy mennyire könnyű, vagy mennyire nehéz. Itt van, hogy mennyi eséllyel autopickkel mennyi eséllyel tudnád csinálni. És ez úgy működik egyébként, hogy mint a, mondjuk a
Skyrimbe, hogy meg kell keresned azt a pont, és kinyitottam, látod, és nem ment el lockpicking, lockpickem se, nem be tudok menni ilyen zárt ajtókor, ki tudok nyitni dolgokat, és egyébként ez is arra való, mi az? Jó, hát tényleg körülnézek, ha már egyszer itt ezt így most így végig kifucoltam, és fölmegyünk a tetőre valószínűleg, és létrehozunk valami jó helyet. És azon gondolkozok, hogy menjek-e tovább még itt a mellettünk. Figyeljetek, ide fölmegyek, ide szerintem nem tud zombi felugrálni, ugye? Ezen. Amint annyira nem értelmesek szerintem. Sőt, még én sem vagyok annyira értelmes, úgy látom. Túl vagyok terhelve, mint a szarám. Ja, ez nem a legjobb, hogy itt túl vagyunk terhelve. Staminám szerintem eszi mind az állat. Na, várjál, menjünk már föl. Na, nem is tudok felugrani, bazze. Komolyan mondom, várjál, mi a, ez a Large Stone-nál, ez a mit tudok csinálni? Ha lesz kreppelem, mi lesz belőle? Small Stone 75, az jó. Mi az, ami nem kell? Várjál már. Az a baj, hogy fogalmam sincs. Tudod, mit kéne ennem? Mennyi a kolyaszint, piaszint, ilyesmi? Ez hol van? Ja, ilyenkor megmutatja ott. Oké, hát akkor lehet enni. Együnk. Jó, gyógyultam és piaszintem is ment följebb, meg még ma nem vagyok túl terhelve, milyen jó. Oké, gyerekek, akkor én itt szerintem itt telepedjek le? Ott vannak ilyen idők, vannak ilyen biztornyok is egyébként, azt lehet, hogy még megnézem. Na, mindegy, letelepedek ide, valahova. Ide kéne csinálni. Ládát tudok egyáltalán csinálni? Az nem fogok tudni csinálni, lehet. Chest, vagy mi az? Ez nem chest volt? Bazza, mi volt a láda? Hogy tudok ládát csinálni? Várj, azt az asztalt le kéne raknom, nem? Aztán akkor talán valami lesz. Ezt lerakom ide. Ide le tudom? Miért rózsaszín? Ez mi? Ez mi? Fa. Nem mondod, hogy így tudok fa doboz csinálni? Öcsém. Tudok tűzifát csinálni. Hát hogy az anyám valagába csinálok akkor ládát? Az hol van? Nem chest volt az? Vagy mi volt az? Bazza, mi volt a láda? Úristen, storage... Nem tudom. Storage. Zseb. Steel storage. Jaj. Ez mi? Storage 18. Zsák! Zsákot tudsz csinálni, bazze. Tudok zsákot. Jó. És ez, akkor most... szack. Olyat keresünk, hogy szack, és itt tudok csinálni. Ezt tudok csinálni. Jó, és akkor lesz belőle zsák. Ez érdekes. Vannak itt újdonságok. Na, hol tűnt a zsákom? Itt van a zsákom, és akkor ezt elvileg le tudom rakni. Egy zsákot tudok lerakni. Ez érdekes, tök jó. Jó, nincs semmi baj, gyereke, rá kell jönni a storage. Oké, okay. És akkor mit tudok vele csinálni? Tudok rá írni. Meg tudom mondani, hogy hol van. Fel tudom benni, tékelni tudom. Meggondolom, meg tudom. Enter password, jó, azt nem akartam. És akkor a zsákba tudok pakolni. Jó, oké. Okay. Vaj, súly szerint nem tudom rakni, de hogy nem. Ez a legnehezebb? Jó, murky water. Sanyi! Mit művelsz, megbandultál? Jó, mi olyan, ne, annyira nem... Ó, várj, ezt le, remáltam el raknom. Annyira nem kell, azt megpróbálom kiszórni, jó? Ilyen zsanér, meg ilyen hülyeség. Csak nem kell.
Jó, el is be is telt. Oké, ezt meg lerakom ide mellé. Egyelőre itt leszünk. És mennyire vagyunk túlterhelve? Itt van 23 kiló van nálam csak ma. Így most már, oké. 18-42 van, kellene craftolnom nekem illeszőt. Előleg. Ezt hogy tudom innen törölni gyorsan? Sehogy. Oké. És honnan tudom, melyiket tudom craftolni? Itt. Igazán mutathatnám, hogy csak azokat tudom. Ja nem, itt vannak a blokkok, e? Itt vannak a storage-ek, hülye voltam, aha. Papírdoboz. Weapons. Ammo. Ó, de jó. Na. Kraftoljunk ilyeneket. És akkor körülnézünk, jó? Ezek a kányák kicsit idegesítenek, de talán nem lesz az előbb gond. Meg talán nem tudnak följönni ide a zombik. Éjszaka. Fákját nem tudok csinálni? Torcsot? Mi kell hozzá? Kell hozzá rezin, rongy, bassza, minden is. Atyám, itt nem olyan egyszerű megcsinálni a dolgokat, látjátok? Kellene hozzá rongy és rezin. Ez mi? Scrap rubber, mi a rák az? Na mindegy, menjünk vadászni gyerekek. Körülnézek, jó? Még egy kicsit van, 19 óra. Valamennyi van, még addig tudok nézelődni. Oké. Okay. Jó, mert itt is föl tudok jönni. Egyelőre itt maradunk, nem akarok meghalni azért egyébként, de mondom nektek gyerekek. Megnézem ezt a kettő izet. Mehetünk, van egy épület, ez semmi gond. Jó, ezt hagyjuk abba szerintem, hogy lövök ilyen mozgó szélpontokra, mert még nagyon szar ijjáz vagyok. Ó, az jó, viszont jó, a snake bónuszt, ezt viszont nagyon ki kell használni. Bassza, érdemes lőni azért őket, mi? Te itt jobb a loot szerintem, ebbe a verzióba. Mi a fasz? Mi a szar? Gyerekek, itt... De több, itt állítom, hogy több a zombi. A szó zihar, hogy itt több a zombi, meg minden. Itt annyian vannak, mint a nyüve. Annyian vannak, mint a nyüvek. Itt meg van egy mentőautó. Az autókban valószínűleg specifikusan vannak a dolgok, nem? Jó, te meg nyugodjál meg, kánya. Ezektől a skorpióktól tartok egy kicsit. Viszont ez egy kellemes menekülőhely szerintem. Nem kéne leesnem. És nem tudod, hogy mikor néznek ki maguknak, azt is utálom. Ha ez fából van, a másik vasból volt. Na nézzük egy ment. Az meg mi van itt? Jó. Okay. Megnézem a mentőutat találában. Gyógyszer, meg kötszer, meg ilyen. Ó, ide jó. Na jó, a más törre tolábamat. Iskolabuszban mi van? Ott van egy ilyen skorpió. Na, azzal a skorpióval nem nagyon húznék újat. Gomba. Gomba van a izébe. Mi a fel? Itt van valami vízes árok. Ez egy víztorony. Hol a fasz? Na, hogy szit györöksz? Ja, hogy? Szevasz. Igen, ezzel így ki tudod ütni őket, úgyhogy az jó. Nagyon fáradékonyak vagyunk egyébként, amikor harcolunk. És ez kellemetlen tud lenni. Jó, 20 óra 11, figyeljetek, én hazamegyek, mert addig még esetleg útközben, hogyha valakivel összebalhézok, akkor ne legyen nagy baj. Aztán az éjszakát ott kihúzzuk fönt. Legszívesebben egyébként ilyen hardcore-ban nyomnám, hogy egy halálig, aztán akkor vége a sorozatnak, de azért annyira nem akarom, mert akkor most bele így élvezem, akkor meg ne az legyen, hogy meg
meghalok, akkor meg vége. Na jó, van, gyűjtsünk kaját, meg ilyen. Figyeljetek, kéne sütni. Nem tudom, távoltűzhez ez mi kell. Megnézem gyorsan. Vagy hogy tudok sütni? Campfire? Mi kell a campfirehez? Mert itt már tök minden. Ah, branch kellene. Akkor branchet gyorsan gyűjtök. Ezt kiveszem innen. Aztán talán tudok csinálni valamit a campfire-en. Gyűjtsünk branchet. Nem tudom, mennyi kell. Ilyenkor itt marad, igen. Branch úgyis mindig kell idejel is. Hogy hívják hoz. Így nyilvessző az ilyesmi az. Egyébként érdekes, hogy ezek a kokorúk nem nagyon támadnak meg. Jó, van izém. Van egy-két gyógyszerem. Egész jól állunk. Hát jó van, annyira nem, de azért el lehet héderezgetni az elején szerintem. Ez valami nem elfogyott. Na, mi történt? Miért volt ez a hang? Jó, szerek sok berencset, hogy tudjak lövöldözni. Ugye még small stone kell hozzá. Ha jönnek zombik éjjel, akkor le tudjam lőni őket. Azt meg már megnéztem. A jeep az nem jó. Van ám annyi lootolni való, mint az állat. Jó, mehetünk föl, nem? És akkor bízzunk benne, hogy ide nem tudnak a zombik följönni. De én szerintem nem. Ez így ki van jól találva. Nincsen valami loot valahol? Nincs. Kémény. Állat, bírom. Na, gyerekek, akkor egy campfire-t összedobok szerintem. Milyen jó, itt berakom ezt a helyet. Craft. Bazzag, ne négyed! Milyen vagy? Nem craftolt le egyet se? Egyet, bazzag. Milyen vagy? Majdnem csináltam négy darab izajt. Campfire-t. Na, hát nem biztos, hogy tudok sütni rajt, így default. De próbáljuk meg, hogy mi a... Aha, itt van. Jó, ugyanúgy tüzelőanyag. Volt nekem egy vágott tüzelőfarm, nem? Vagy valamilyen vágott farm. Van ilyen budom. Volt tűzifarm, nem volt? Type. Fa. Úgy emlékeztem, hogy volt. Itt van-e? Firewood. Úgy gondolom, az jó lesz neki. Úgy. Be kell gyújtani. Ez mi ez? Szalonnás tojás. De nem kell hozzá más ilyen. Mindjárt kiveszek minden ilyen alapanyagot. Ez meddig fog égni vele? 5 percig? Jó. Bacon. De nem fogja tudni megcsinálni, mert cooking pot kell hozzá. Ilyet tudok csinálni, sütni. Ilyenhez is cooking pot kell, mindenhez kell, úgyhogy ezt csaszhatom. Ehhez nem. Úgyhogy tudok csinálni 4 vizet. Az szuper. Meg tudok csinálni ilyen sült húst, abból 14-et. Igaz, hogy nem a legfrankabb, de egyelőre jó lesz. Akkor ugye el leszek ládva kajával, és ezt jó sokáig 6 percig csinálják. Jó. Tűzifát kellene még készítenem. Tudok itt is csinálni tűzifát? Szerintem tudok. Nem, csak itt tudok, de milyen hülyeség. Hogy tűzifát csak itt tudok. Na, ma megint megakadt. Firewood. Ezt lecraftolom az összeset, aztán akkor rádobom a tűzre. 24 darab lett. Jó, izé van, zombik futnak 22 óra, de viszont én úgy mondhatni, hogy biztonságban érzem magam. Ja, meg kellene készíteni amót. Így, és ebből megint tudok egy csomót.
Mi? Mi hiányzik? Ó, kell hozzá fű, hogy rohagy meg, azt nem szedtem. Várjál, nem szed, nincsen izéve? Batyuba? Nincsen. Na, mi a helyzet itt? Na, van vizunk. Ó, de jó. Egész jó haladunk, gyerekek. Vannak ilyen deszka, meg ilyen, se tudom, mire haló, bazze. És itt, itt az építkezés, itt ez egy bót bonyolult lesz. Ha, gyerekek. Vagy lehet, hogy kell egy olyan crafting table. Basic blocks, nézd oda. Locked table. Lock table, és ez mire jó? Itt tudok csinálni logokat, és ilyen plankokat. Tehát akkor ezt kell hozzá csinálnod ilyet, hogy tudja csinálni blokkot. Érdekes lesz. Bazán, izét akartam még. Fákját, hogy kifákjázni, hogy lássak van. Megmondom őszintén, hogy itt a szobában is olyan világítás van, hogy nem látok ketté. Nagyon messze van izé, zombi, azt le kell lőnöm. Hogy nehogy ide ólálkodjon közel. Hú, ez jó sötét lett, na. Na figyeljetek le, de srácok, hogy el kéne búcsúznom. Mondjuk egy éjfélkor. Szóval folytatjuk. Jó, egyébként egész jól állok. Féltem egyébként, hogyha addig eljutok, akkor meg az lett volna ugye, hogy nem... Nem tudok túlélni. Na mi történik itt? Mi folyik itt gyöngyösen? Megvan a tűzifa? Még ez is, még forgács is lett, gyerekek. Megőrülsz, nagyon durva. Na, a tűzifát rakok rá. A forgácsot rá tudom rakni? Rá. Jó. És ez mire jó? Várjál, nézzük meg a receptjét, hogy... Aha, papírt tudsz bele csinálni. Meg izé, mi az? Brikettet. Jó, ezt ráraknom. Ezt majd megállítjuk. Jó, figyeljetek, szerintem tök frankon vagyunk. Csak annyi, hogy izélni kellene. Túl kell élni reggelig. Tök ász. Ja, bírom. Bírom. Jó, jó vagyunk. Jó állunk. Érdekes ez a Landed Legacy mód. Sajnos cuccaival nem fogom tudni elvinni. Mert azt kell megcsinálni, hogy érték szerint rakni, és a legértékesebbeket, mert akkor azt eladjuk a tradernél, és abból tudunk szerezni. Várj, mennyi ízeim van, mennyi lőszerem van? 16 darab van már. Ez jó. A kés meg megvan zudulva. Megvan, mert szét van esve. Viszont van elég sok lőszerem. Ja, azért nem bent, hanem itt fönt vagyok, mert ugye itt talán egy kicsit jobban bírnám. Nyírom a helyzetet. És nem látok zombit érdekes módon. Na jó van, gyerekek, szerintem elbúcsúzom, aztán innen folytatjuk a következő része. Remélem tetszik nektek, nekem egyébként, nekem nagyon tetszik ez az Undead Legacy. Újdonságú vannak benne, sok bonyolultabb, ami mindig jó szokott lenni. Egyébként ez mennyit ér egy ilyen? Hol a pénz, hol az ára? Nincs, ez nem ér pénzt. Az meg. Receptek, és ha ez kell például storage-hez. Figyelj, látod, egy rohadt tizé falárához mennyi minden kell. Itt sokkal-sokkal bonyolultabb. Nem csak az, hogy 6 fából csinálsz egy ládát. Itt ilyen brutál sok dolog kell. Egy rohadt fajtóhoz szegek meg minden. Valaki szerintem mocorog. Egyébként holnapi nap, hát jó lenne odébb állni. Csak ki kéne válogatni, hogy mit érdemes magammal vinni, mit nem. Igen, még akkor a következő részen én ezt kiválogatjuk, azt megyünk tovább, gyerekek. Megpróbálunk elmenni arra fel, hogy egyébként ez a környék tetszik, csak... Úristen, várjátok, nézzük meg a térképet, hogy mi a szitu itt. Aha, itt egy nagyobb object van, ugye itt ezt végigjártuk. Hát ennyit jártunk végig összesen, és az a baj, nézd már meg. Ilyen böszme messze van ám az a izé. A trader. Na jó, elbúcsúzom tényleg. Köszi szépen a figyelmet. Várlak benneteket a következő részbe. Ugyaninnen folytatjuk, úgyhogy... Úgyhogy nem fog semmi rossz történni. Azt nézem, hogy igen, azt kell megcsinálni, hogy kiszedek... Mindent kiszedek innen.
És ár szerint rakom, meg is csinálom azt, nem bírom ki, hogy nem. Aminek nincs ára, meg nincs értelme, azt nem fogom magammal vinni. Itt ugye tudod ár szerint rakni. Ó, javítókészlet 300. Ez jó. Baza, a bőr ilyen jó. Ez is jó. Ez is. Na nézzük akkor, mit nem vigyük magunkkal. A tojást viszem. Ezt viszem, ezt viszem. Wash rod, titánium. Ó, ez titánium rod. Ez, ja, ez nem is, ez 10 mm-es lőszer. Ó, ez is drága, ez is drága. Ez mennyi? Mondjuk az meg kell, ez meg kell, ez meg kell. Ez kellene. A small stone ilyet nem érdemes. Figyeljetek, amiket tudok gyűjteni, akkor azt igazából nem érdemes. Ez meg 6-ot ér. Hát ez nem valami... Ah, scrap iron, megint annyit gyűjtesz, amelyet nem akarsz. Electric parcot viszont nem. De ez meg miért csak 5-öt ér? Ezt meg le kéne scrapelni, nem? De az meg mi lesz? Lesz belőle scrap iron, akkor miért elne? És ezt nem tudod használni ide, nem méz lesz belőle, hanem ezt még ki kell campfire-be főzned. Ez egy érdekes. Ez meg gumi szerintem amúgy. Mit tudsz a gumiból csinálni? Aha, egy gumit. Különböző alkotók. Ez mi? A úgy elke. Na, ami nem annyira fontos, ezt azért viszem magammal, mert tudod miért? Hold cash. Ez mi? Ez kell nekem? Szerintem nem. Ez nem ér semmit. Ez se ér semmit. Ami nem ér semmit, azt meg ugye nem nagyon érdemes mindent. Jó, most ilyen mushroom seed, meg ezeket szerintem nem viszem. Papír, ezt se viszem, ezt se viszem. Azt viszem a kötelet. Ezt nem viszem, ezt se viszem. Csont, nem viszem. Pine seedet nem viszem. Túl vagyunk itt terhelve, nem? Hoppa, kéne inni, mert szomjasok vagyunk bajzok. Hol van a piám? Benne, távol tűzbe. Ja nem, ott van alul. Ja, 50% nem mutatja a piát már, jó? Jújjunk még egyet. Oké, gyerekek, hát akkor az igazából az így kell ennek lennie. Ezt meg ugye akkor lekapcsolom. Azt a tűzifát. Mennyire van? Még csak 40 kilónál vagyunk, úgyhogy vihetek még dolgokat ám. Nézzük itt is ár szerint. Hát igazából ez semmit nem ér egyik se. Akkor viszont a követ kiveszem, mert azt úgyis fogom használni. Meg más szerintem nem, mert mást egyelőre nem használok. És ezt föl tudom venni? Ezt nem tudom fölvenni szerintem. Csak ha üres, ugye? De viszont ezt érdemes lenne fölvenni, kiszórni belőle a szarokat. Azt szart nem veszem fel. Ez viszont viszem magammal. Oké, na, gyerekek, tényleg kösz a figyelmet, innen folytatjuk. Elmegyünk a trader fele reggel, és akkor megpróbálunk ott valahogy letelepedni. Hát nem tudom, hogy hogy fog sikerülni, hogy építkezni még nem is tudunk. Ez a nagyon durva, hogy az építkezéshez kell egy ilyen komplett bázist valahol találnunk, hogy valahol behúzódni, mert különben nem fogsz tudni, és ez tök durva. Jó, hát igen, akkor várjál, campfire-t fel tudom venni. Föl tudom, az viszont tök jó, az viszont tök jó, ezt is föl tudom venni. Viszünk mindent innen, kivéve azt a zsákot, mert igazából nincs benne olyan dolog, amit nekem fontos lenne, nem? Most ezek közül semmi olyan nincs. Jó. Ezeket meg visszük és eladjuk az olyan dolgokat, amit nem annyira fontosak. Na, sziasztok, jók legyetek!